Sziasztok! Megnézzük, mit nem mond el ez a személy, akire most gondoltok. Mi az, amit titkol előletek, mi az, amit talán ő maga sem tud, hogy mi történik vele, vagy mi az, amit jó lenne, ha elmondana, de mégsem teszi. Szóval ilyen lehet bárki, ez akire gondoltok. Meg is nézzük, akkor szokás szerint 3 különböző kártyával 3 lapot kérek, és mielőtt hozzákezdek, mondom, hogy ma telihold van, ásványokat, akiknek vannak ásványai, ilyenkor a teliholdra, vagy este a telihold fényében újra lehet tölteni, tisztítani. Biztosan nem árt egyik fajtának sem, mert ugye van, amelyiknek a víz árt, a só, a különböző dolgok, de a telihold azt mindegyik szereti. Úgyhogy csak így emlékeztetlek benneteket, remélem jó idő lesz, és lesz telihold, meg még ráadásul nincs is későn. Na, akkor lássuk, hogy mit nem mond el ez a személy, miről nem beszél. Miről nem beszél. Mi az, amit nem mond el? És akkor a következőből nézzük, hogy mit nem mond el. Mi az, amit nem mond el? És a harmadik kártya, az pedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, és ebből pedig az, hogy amit egyébként elmondana, és vagy azért nem teszi, mert nincs rá lehetősége, vagy nincs bátorsága, vagy valami egészen más oka van. Jó, hát akkor lássuk is. Az első kártyából kijött a végítélet, az érmék 8-asa és a mágus. A másodikból kijött a diadalszekér, a kardok királya és az érmék lovagja, és aztán itt vannak ezek 3, amit majd megnézünk a végén, ugye mivel nem magyarul van, majd a végén nézzük meg, amúgy is. Jó, hát jó erős indítás, meg az egész kirakás jó erős, mert a 6-ból 3 az nagy arkánum, tehát nem véletlen, hogy így a holdtölte időszakában ilyen erős energiák mutatkoznak meg, mert a nagy arkánumok mindig azt mutatják, hogy valami kikerülhetetlen dolog megy végbe, valami olyan dolog, amit tulajdonképpen az égi energiák hát úgymond ránk kényszerítenek, de hát nem kényszerítenek ránk, csak az utunk, vagy hát azért születtünk most, hogy most találkozzunk ezekkel, mert fontos az életfeladatunk, a sorsfeladatunk megoldásában. És itt például ugye a végítélet, vagy a feltámadás lapja, ki hogy nevezi, itt erről szól, mintha ő most egy ilyen átalakuláson menne keresztül, amikor akinek szólnak az égi trombiták, hallja a hívást, és az is lehet, hogy a kemény munkában, amit ő jelenleg végez, nem biztos, hogy meghallja, vagy nem úgy hallja, ahogyan azt az égiek szeretnék, és itt valaminek a megvarázslására lenne szükség, de ez most a pozitív értelemben. Én nem vagyok híve ezeknek a semmilyen mágikus megvarázslás dolgoknak, mert az én véleményem szerint ez ellentétes a teremtővel. Tehát a másik oldalhoz tartozik minden fajtája.
az energiák kihasználása, és hogy azt akkor csinálok dolgokat, amikor például a hold meghatározott jegyekben jár, az ott igen, de maga ezek a varázslások, hát mondjuk így, hogy volt már mindenfélehez szerencsém, most és korábbi inkarnációkban is, úgyhogy nem biztos, hogy szeretném újra. De itt nem is erről van szó, hanem egy olyan fajta varázslásról, hogy ő magát újra teremtse, ő magából kihozza azt a benne szunnyadó isteni lényt, akiről szinte tudomása sem volt eddig, de most megszólaltak a harsonák, az égi harsonák is, és talán meghallja őket. Kell dolgozni. Aki azt mondja, vagy azt ígéri, hogy majd úgy oldódnak meg a terheink, hogy varázsütésre, meg nem kell csinálni semmit sem nekünk, az hát enyhén szólva is nagyon távol áll az igazságtól, mert nagyon kemény munka árán juthatunk csak előbbre. Ugyanis, ha belegondoltak már a Bibliában is, amikor kiüzetés megtörténik a paradicsomból, akkor azt mondja Isten Ádámnak és Évának, hogy ezentúl küzdjenek. Küzdjenek meg a gyermekszüléssel, küzdjenek meg a betelő megteremtésével, és mindenért küzdeniük kell, mert nem volt nekik elég jó az isteni dolgok, az isteni kert. Ők többre vágytak ugyanarra, amire a teremtő, és itt megint csak azt mutatják, hogy itt vannak az égi energiák, de nem lehet elhagyni az embernek, a saját magának a munkát. Úgyhogy itt nagy fókusz kap a munka. Tehát, hogy meg kell dolgozni azért, hogy az újjászületés, a feltámadás megtörténjen, hogy megtalálja azt a teremtő erejét, ami benne van, azt a csodás isteni lényt, aki mindannyiunkban ott van, és ő benne is ezáltal. Ehhez dolgozni kell magán elsősorban, azt hiszem. De ahogy itt a következő sorban mutatja a diadal szekér, ez megint ugye egy nagy arkánon, tehát az is azt jelenti, hogy elindulnak végre a dolgok, elindulhatnak végre a dolgok, és meg is érkezik hozzá a tiszta gondolat, az őszinte gondolata, az őszinte felismerés. Most valamiért abszolút nem ezt jelenti ez a lap, de mégis az Excalibur jutott eszembe, ugye Arthur királynak a kardja, amit a legenda szerint úgy húzott ki a kőből, és aki kihúzza a kőből, ő méltó a kard használatára. És itt ebből most olyan, minthogyha ő megtalálta volna az ő maga Excaliburját, megtalálta azt, amitől ő megvalósíthatja ezt a csodát, ezt a belső énjének a elővarázslását. Nem ígérik a lapok azt, hogy ez gyorsan meg fog történni, hiszen az érmék lovagja az meglehetősen lassú, viszont egy nagyon stabil, nagyon gyors, vagy nagyon stabil, nagyon kiszámítható lovag, aki nem egy hebehordja, szavaszegő, hazudozós valaki, hanem ő bizony már tudja. És ami nekem nagyon tetszik, hogy pontosan ebből a kártyából jött ki mind a diadalszekér, mind az érmék lovagja, ugyanis a diadalszekér a másik taróban talán tudjátok, hogy ott van egyszer az egyik fajtában a szfinx, aki hát gyakorlatilag meg sem mozdul, de itt tulajdonképpen az eget ostromolják.
a lovak. Tehát igaz, hogy van egy fekete és egy fehér ló, ami általában azt jelenti, hogy két irányba húznak. De itt nem annyira azt jelképezi ez a fajta kártya, hogy két irányba mennek, hanem hogy a tiszta, a fény oldala és a sötétség oldalának az energiája jelenik itt meg. Tehát valószínűleg ő neki ahhoz, hogy megtalálja a belső fényét, megtalálja az isteni szellemet, az isteni lelket magában, ami miatt aztán most szólnak neki a harsonák, az valójában a saját belső sötétsége és a saját belső fényével kell neki megküzdenie, azzal van munka, és ehhez a tisztánlátás, az őszinte befelé nézés lesz neki segítségül, és az Excalibur az a legenda szerint ugye legyőzhetetlen Néteszi a használóját, aki erre méltó a használatára. Úgyhogy én azt gondolom, hogy itt ő bár nagy feladat előtt áll, vagy nagy feladatban van benne, de itt vannak sok szempontból, itt vannak az égi segítség a számára, és szépen lassan haladni is fog ezen az úton. És hogyha ti most egy olyan személyre gondoltatok, akire vártok, akkor tudjátok, hogy ez egy nagyon szép és nagyon pozitív folyamat, amit itt mutatnak most a lapok, amivel ő neki meg kell küzdenie, mert tulajdonképpen ezután ő egy teljesen más ember lesz. Hogyha végigmegy ezen a folyamaton, akkor ő egy teljesen más ember lesz. Egy sokkal szelídebb, egy sokkal jobb ember, egy isteni énnyére rátalált lélek, aki tisztább lesz, mert tudni fogja a különbséget a sötétség és a fény között, és ha végig megy, bár lassan megy, a fény irányába fog elindulni, és a fény az mindig a szeretettel van összefüggésben. A másik oldal az a látszat szeretettel van összefüggésben. Ne tévesszem meg bennünket az, hogy a szeretet hogy azt hiszük, hogy az csak az egyfajta lehet, nem. A látszat szeretet az nagyon divatos manapság, és az nem az Istentől ered, hanem az emberi ego kreálja, és nagyon megtévesztő tud lenni, de itt határozottan az látszik, nem véletlenül adják neki ezt a sok segítséget, hogy ő neki a tiszta fény irányába tud majd elindulni és haladni tovább, bár lassan, de mégis láthatóan a fény felé itt is, tehát itt látjátok, a sötétségből halad a világosba. Szóval, hogy itt nagy munkában van ez az ember, nagy munkában. Azt látom, hogy ő neki most ez a feladata, és ez a mai telihold, ez mindenkire hasonló hatással van, arról nem is beszélve, hogy a következő 3-4 hétben, már beértünk, megint Merkur retrográd lesz, ami azt jelenti, hogy a gondolatainkat, az energiák arra késztetik, hogy visszanézzünk az elmúlt 2-3 hónapos időszakra, és hogy ott hogyan gondoltunk, mi az, amit esetleg tévútra vezettük magunkat, mik azok a dolgok, ahol nem azt a gondolatmenet követtük, amit jó lett volna, hanem valami nagyon racionális és nagyon intuíció ellenes módon.
Úgyhogy itt lehetséges, hogy ő neki is azért ilyen lassú ez a folyamat, mert itt fog neki eljönni ez a kardok királya állapot, amikor meglátja a fényt, meglátja az őszinteséget, meglátja a valós világot, az ő valós értékét, és a világának a valódiságát, és ez lesz majd a fény az életében. Az viszont még ez az állapot, amíg megláthatja, hát az még hetek, sok-sok hét, 4-5 hét legalább, vagy inkább több, amíg egyszerűen felismeri, és utána még utána dolgoznia kell rajta. Szóval, hogy így ez ezt mutatja, de ha itt vagytok, akkor már tudjátok, hogy minden a munkához, mind az érmék lovagjához társul a türelem fogalma. És a türelem az nem csak arról szól, hogy türelmesen várok a másikra, hanem arról is szól, hogy magamban nem lenyomom a várakozást, hanem megtanítom magamat arra, hogy mindennek akkor jönne az ideje, amikor ott van. Hogy azért nem vagyok türelmetlen, mert tudom, hogy pont akkor történik meg minden, amikor annak itt az ideje. Ez is benne van a Bibliában, és ezt is lehet tudni, hogy minden pont jókor történik. Hát, megnézzük akkor most, hogy mit mutatnak ezek a lapok, hogy mit mondanak. Azt mondja az első lap, hogy éppen feltöröm, vagy megtöröm a saját életemet, tehát pontosan amiről beszéltem, hogy most megállítja azt az életmenetet, amit eddig csinált, de ez a lényeg itt, hogy azt kéri tőletek, hogy várjál rám, hogy most mindegy, hogy mivel van elfoglalva, ő tudja, hogy neki ami dolga van, azzal dolga van, de itt van mellette végszóként az, hogy vár rám, mert fontos neki az, hogy megvárd. És a következő pedig azt mondja, hogy amint elintéztem ezeket a szörnyű dolgokat, amin éppen keresztül megyek, akkor jövök hozzád. Milyen érdekes, hogy egymás után ezek jöttek ki. És itt a következőnél pedig azt mondja, hogy éppen a múlt életbeli traumáit, karmáját dolgozza meg, vagy azt gyógyítja. Hát abszolút ehhez kapcsolódik, amit mondtam, hogy ő neki megszólaltak a trombiták, itt van az idő, most kell elindulni, most kell csinálni, és ez a varázsló képesség az azt jelenti, hogy van hozzá ereje, van hozzá isteni támogatása, van hozzá minden képessége, tudása, hogy ő megtalálja magában a tiszta lelkét. És ehhez nem kell más, csak az intuícióra hallgatni, és közben pedig azt kéri tőletek, hogy várjatok rá, mert jön, amint tud, mert miután legyőzte, vagy meghaladta az előző életbeli karmáját, vagy előző életből hozott feladatait. Ugye erről nagyon sokszor szoktam beszélni, hogy amikor egy párkapcsolatban beleragad valaki, akkor ő azért ragadott bele, mert neki ott van még dolga. Még nem fejezte be, még nem, vagy a másikkal szemben még nem fizette meg a tartozását, vagy ha már megfizette, akkor ő magában nincs meg hozzá a kellő erő, tehát még itt meg kell találni azt a valamit, ami ahhoz kell, hogy ő aztán le tudja zárni,
és ez a múlt életbeli karmához tartozó feladatok. Ikerlángoknál gyakran van ez, hogy azért van a másik a személy, az ikerláng már egyik vagy másik párja egy párkapcsolatban, mert ugyanilyen tartozás, karmatartozás van, és a csiszolás is ott van, ott történik a durva csiszolás, úgyhogy ez mind ehhez tartozik, de látható az, hogy rátok gondol közben, és azt szeretné, hogy megvárjátok, amíg ő ezzel végez, és ez csak annak szól, aki tudja, hogy ők ilyen mély kapcsolódásban vannak egymással, és nem azoknak szól, akik hát mindenféle csúnyákat mondanak időnként, meg kihasználósak, azoknak ez nem szól. Ezt érezze mindenki. Ne csak belmagyarázza magának, tehát amit itt az előbb mondtam, hogy gyakran van az, hogy az ego, a sötét, a látszat szeretet ural bennünket, és akkor el akarunk hinni dolgokat, itt ne az uraljon, próbáljunk tisztán befelé fordulni magunkban is, ahogy ő is teszi. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnéztétek, köszönöm, ha megírjátok kommentben, hogy mennyire érzitek igaznak magatokra, bármilyen interakció jó a kommentben, de a lájkot és a feliratkozást is köszönöm, akik még nincsenek feliratkozva, és a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, hogyha szeretnétek, hogy beszéljünk ezekről a dolgokról, akkor nagyon szívesen várok mindenkit, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!